Nagyon féltékeny volt, és nagyon sokat bántott lelkileg. Lelki, fizikai és szexuális bántalmazás. A Fényháza ugye 29 évvel ezelőtt nyitotta meg a kapuit, akkor még egy régi épületben, 2011-ben épült fel ez a szép új intézmény. Az ügyhadsereggel úgy kerültem kapcsolatban, hogy én 25 évvel ezelőtt voltam már bent a két nagy gyermekemmel szintén bántalmazás miatt, és hát most is ez a probléma volt, ez már nem a nagygyerekeknek az édesapjáról az új kapcsolatommal, szintén bántalmazás volt, lelki, fizikai és szexuális bántalmazás, és először menekülnöm kellett. Egyik anyukával történt meg, ő hát elég hosszan élt családok átmeneti otthonában, és hát ő azért ez alatt az idő alatt bizony sajnos eljutott egy olyan mélypontra, amikor órákon múlott már csak az, hogy a gyermekeit állami gondozásba vegyék, tehát hogy már meg volt írva a határozat, és már csak arra várt az ügyintéző, hogy elinduljon a gyerekekért, és bevigye őket a legközelebbi szakellátásban. És ez az anyuka innét állt fel, persze kellett ahhoz az ő nagy elszántsága is, illetve hogy tényleg belátta, hogy ez muszáj most az utolsó pillanatban ért és fordítani kell az életén, és hát ez az édesanyja ezután szerencsére már akkor már régóta a lakáspályázata bent volt, és ezután az eset után másfél évvel ki tudott költözni szociális bérlakásba, és most már a gyerekei szép nagyok, és szépen helytáll az életben, de viszont a kötődése, ragaszkodása megvan hozzánk, tehát rendszeresen meglátogat bennünket, tudunk róla. Sokat segítettek, hogy megkapjam a lakást, meg én saját magam. Akkor ugye elköltöztem, akkor ugye hoztam nekik ajándékot. Megromlott a kapcsolat a féltékenység miatt. Nagyon féltékeny volt, és nagyon sokat bántott lelkileg. Nem fizikailag, lelkileg. Rengeteget bántott, és kiabált, és ordított, és sokszor volt, hogy el kellett menjünk este a lányokkal, hogy ne hallják, hogy kiabál, meg ilyenek. 2 éve vagyok már egyedül a gyerekekkel, és albérletbe laktunk, ami olyan magas összegű lett, már ilyen 200 000 forint felett kellett volna fizetnem, amit már egy fizetésből nem bírtam, és ugye el kellett hagyni az albérletet. És akkor hát egyre rosszabb lett az állapotom. Ugye fel kellett kezdeni feldolgozni ugye a traumát, amin keresztül mentem, és itt maximális segítséget megkaptam. Kerestek orvost, itt van mentálhigiéni, és ő is elkezdett velem foglalkozni. Egy műanyag lavor vagy teklőbe mosakodástól, mert ugye akkor ott éltünk 3 hétig, meg az, hogy a fá rakja meg a tüzet reggel, hogy a gyerekek melegbe keljenek fel, mert azért októberben már hűvösek vannak, hogy ne a hideg garázsból induljanak iskolába. Ezek így a hétköznapi életben, akinek lakása van, vagy most, hogy már itt lakunk, nem nagy dolgok. De akkor ezek hatalmas dolognak tűntek. És akkor beköltöztünk, hát azért egy hatalmas megnyugvást adott. Hatalmasat, azt elmondani nem lehet, azt csak érezni. Ugye otthon ezt nem kaptam meg, a figyelmet, a szeretetet, és nem csak a gondozókról, hanem egyébként itt anyukákkal is olyan viszonyban vagyok, hogy hál' Istennek nincsen probléma. Normális életemet tudom élni, mint amit amúgy is kellene, hogy éljek. Most nem tudom, de én azt hiszem, hogy férfi nélkül is van élet. Mi azt szerint nevelgetjük őket, hogy mindent megkapjanak, hogy elfelejtsék azt, amilyen körülmények közül jöttünk, és itt meg tudjuk nekik adni. Meg minden eseményt várunk, ami avval kapcsolatot, hogy a gyerekekkel lehet kézműveskedni akár, vagy ugye mi is részt veszünk benne ugyanúgy, néha tényleg jobban élvezzük, mint a gyerekek. Tehát nagyon-nagyon sok dolog van, ami hát mondjuk a Mikulászos még élet nem fogom elfelejteni itt az üdvhadseregben, ami volt Mikuláskor. Nagyon jól éreztük magunkat, sokat nevettünk, tényleg elmondani nem lehet, nagyon sok jó dolog történik. Próbáljuk nekik úgy a hétköznapjaikat egy kicsit színesebbé tenni, pont azért, hogy tudjuk, hogy nekik ezen kívül nagyon nincs más lehetőség az anyagi helyzetüknél fogva is. A legkedvesebb vidámam az, amikor bejövünk a munkahelyre, és futnak elénk a gyerekek, és csüngenek rajtunk, és örömködnek, vagy egy programra, amikor el tudjuk őket vinni. Én azt gondolom, hogy ma Magyarországon
Magyarországon messze kimagaslik a hasonló szolgáltatást nyújtó ilyen jellegű intézmények sorából. Én az Üdvöcserrel következő 100 évére igazándiból bővülést és épülést kívánok mindegyik vonalon, tehát az egyháza részéről is, és hát az intézményei részéről is.